A következő percekben látható szűrési, keverési, hőkezelési és adagolási folyamatokban meggyőződhetünk arról, hogy a Festo gömbcsappal és végállás kapcsolóval egybeépített pneumatikus fordítóművei, intelligens szeleptermináljai, kijelzőegységei és érzékelői hogyan biztosítják a technológia zavartalan és hatékony működését. A folyadékot a tartályból egy szivattyú segítségével továbbítjuk a szűrőegységen át a szűretet tartalmazó tartályba. A pneumatikusan vezérelt szelepek kinyitnak, ekkor megindul a szűrés. A kezelő látja a szelepek nyitott vagy zárt állapotát. Ezután elindul a szivattyú és megindul a folyadék áramlása. A szűrőegység kiszűri a folyadékban található szennyezőanyagokat. Ha a szűrő már kezd eltömődni, egy öblítő program segítségével eltávolítható az összegyűlt szennyeződés. A színes kijelzőn láthatók az érzékelők által folyamatosan mért fontosabb technológiai paraméterek. A kezelő szükség esetén kézzel is beavatkozhat a folyamatba. Automata üzemmódban a folyadékok szintjét ezekkel az érzékelőkkel érzékeli a rendszer. A keverőállomáson 3 folyadéktartályból különböző receptek felhasználásával készíthetünk keveréket. Az automatika a pneumatikusan vezérelt szelepekkel adagolja a megfelelő mennyiségű folyadékot. A szabályozó rendszer méri az áramlási sebességet, és szükség szerint beavatkozik a szivattyú üzemébe. A tartályokon túlfolyást érzékelő szenzorokat helyeztünk el. A kívánt áramlási sebességet a kezelőpanelen állíthatjuk be, és egy rotaméterrel ellenőrizhetjük. A szivattyú fordulatszáma a trendkijelzőn látható. A reaktorállomáson a beépített fűtőegység segítségével különféle hőmérsékleti profilokat valósít meg az automatika. Kapacitív érzékelővel ellenőrizhető, hogy a fűtőtest mindig a folyadékban legyen, a fűtőtesttel egybeépített hőmérséklet kapcsoló pedig a túlmelegedés elkerülését biztosítja. Az így hőkezelt folyadék a következő technológiai egységben, a töltőgép soron tölthető az edényekbe. A szükséges adatok beállítása után elkezdődik az adagoló tartály feltöltése. Ennek a szintszabályozása automatikusan történik. A töltőgép sor is automata üzemmódba kapcsolható, és beállíthatók a töltési paraméterek. Az adagolóhoz érkező edényekbe egymás után adagolhatók az előírt mennyiségek. Optikai érzékelővel ellenőrizhető, hogy az edény ténylegesen az adagoló csonk alatt van-e a töltéskor. Ebben a rövid bemutatóban megismerkedhettünk a Festo automatizálást segítő termékeivel és megoldásaival folyadékkezelési technológiák különböző feladatainál.